tengeri malacoknál nagyon gyakoriak a fog problémák. Ezt ugye hogy veheti észre a gazdi? Elsősorban, hogyha lelkiismeretesen hetente legalább egyszer leméri a malacka súlyát, akkor észrevehető, hogy fogyogat a malacka. Ez az egyik jele annak, hogy lehetséges, hogy valami probléma van a szájában, ez nem kizárólag arra utalhat, de nagyon gyakori. A másik, ami inkább szemmel látható gazdi számára, hogyha foglalkozik a malackával, illetve nézi, ahogy eszik, akkor nagyon gyakran van, hogy a színát egyre kevésbé eszi a malacka, illetve akár a színát, akár a tápot furcsán forgatja a szájába, kicsit nyomogva eszik. Ezek mind-mind arra utalnak, hogy valami probléma van a szájában, a fogaknál. Hogy miért ennyire gyakori a fog probléma? A malacoknál ugye az összes foguk egész életük folyamán folyamatosan nő. Nem csak az első metszéffogak, amiket látunk, hanem a hátsó moláris fogak is. Ez ugye gyakorlatilag teljesen normálisan kopik a természetes élőhelyükön, ugye szépen elszik a füvet, és le is kopik a foguk, illetve gyakorlatilag ritkán van genetikai probléma, aminek következtében túlnövést tapasztalunk. Viszont nálunk ugye a lakásban tartott tengeri malacoknál egyrészt más kosztot esznek, mint a természetes, másrészt pedig nagyon sok a genetikai probléma beltenyésztett tengeri malacok, minél egyre halmozottabban jönnek elő a fogászati rendellenességek és defektusok. Úgyhogy az egyik ok, ami szokott lenni, amivel mi is gyakran találkozunk, hogy nem megfelelően van táplálva a malacka, jelenti azt, hogy nagyon sok gyümölcsöt, zöldséget kap, olyan tápot eszik, ami adott esetben nem a malacoknak ideális, és kevés színet ahhoz képest. Ilyenkor ez egyenes út ahhoz, hogy fogászati probléma legyen, hiszen a malacok, amivel a leginkább kózatni tudják a fogukat, az a szénának az evése. Hogyha bármi másból eszik jóval többet, mint a széna, akkor az mind az ellen szól, hogy ő szénát egyen, hiszen hogyha jól lakik a magas cukortartalmú gyümölcsökkel, vagy a nagyon jól lakik a finom táppal, ami a fogára való, akkor bizony nem a szénához fog nyúlni, hiszen ezek sokkal egyszerűbb megenni, és ilyenkor már fogkopási rendellenességek jöhetnek létre. A másik pedig az, hogy vannak olyan esetek, amikor a malacnak a foga genetikailag, azaz gyárilag hibás. Ilyenkor gyakorlatilag a gazdi akárhogyan is figyel az étkezésre, ekkor is kialakulhat fogkopási rendellenesség. Gyakorlatilag az egyik leginkább szembetűnő változás, amikor a metszőfogaknál van valami probléma, viszont nem ez az, ami a számunkra leggyakoribb itt a rendelőben. A gazdik sokszor már csak azt veszik észre, hogy a metszőfoga picit ferdén kopik, rendellenes, túlnőtt, viszont ilyenkor nagyon gyakran már a hátsó fogakkal is probléma van. És azt is kezelni kell, ezt viszont nyilván otthon körülmények között nem tudja észrevenni, nem látja. Ezért fontos az, hogy bejöjjenek a rendelőbe, és olyankor nyilván hozzáértő eszközzel, otoszkóppal megvizsgálva meg tudjuk mondani, hogy a hátsó fogakkal van-e bármi probléma. Hogyha van, akkor adott esetben ez korrigálásra kerüljön. Nagyon fontos, hogy a fogkorrekciónak a feltételei, az egyik az az, hogy nagyon-nagyon-nagyon kevés esettől eltekintve, amikor indokolt lehet, de ezek altatásos beavatkozások. Ilyenkor a malacot be kell bódítani, és azt megfelelően át lehessen nézni a száját, illetve korrigálni lehessen a fogakat, ezt csak is mozdulatlan, bódult alvó állaton tudjuk megtenni. Ilyenkor általában csak egy enyhébb anesztézia történik, mint egy műtéti ellátás folyamán, tehát ilyenkor altatógázzal altatjuk be a malackát, kap egy infúziót, hiszen minden altatásnál szükséges az, hogy valamennyi folyadékot pótoljunk, illetve ilyenkor egy-két vitamint is kap bele a malacka, illetve fájdalomcsillapítás, hiszen általában, hogyha már fog problémával érkezik és nem eszik a malacka, adott esetben sebek vannak a szájában, akkor ez is elengedhetetlen a folyamat szempontjából. Ezután, ami történni szokott, az az, hogy elsősorban a moláris fogaknak a korrekcióját szoktuk elvégezni egy gyakorlatilag erre szolgáló, rákcsáló fogászatára szolgáló padon. Hogyha már jól bealudt a malacka, akkor erre szépen föl lehet applikálni, az orrán keresztül kapja az folyamatosan az altatógázt, és gyakorlatilag ki lehet úgy táltani a száját, hogy alaposan bele lehessen látni megfelelő fényforrással, ez általában a fejlámpa. Ezután, hogyha látjuk, hogy mi van, még mielőtt fölkerül a padra, általában ki van tisztogatva még egyszer a szája, bár ez már a fogvizsgálatnál, hogyha amúgy is vizsgáljuk a rendelőben, akkor egyszer már úgyis ki lesz mosva és tisztítva, de ilyenkor altatásnál fontos, hogy semmi esetre sem maradjon ott semmi. Egyrészt mert zavarja a kilátás fogászatnál, másrészt nehogy félrenyeljen ébredéskor. Úgyhogy gyakorlatilag ezeket a maradékokat kiszedve szépen belátható a teljes fogazat. Nagyon gyakran, amivel találkozunk, az az alsó fogsorokon, az a hídképződés. Ez ugye van, hogy enyhébb eset, és csak egy-egy csipkét látunk a fogulleláról elindulni, ami szépen össze akar nőni a nyelve fölött a malackáknak. Ez azért van így, mert a malacoknak nem teljesen vízszintesek a rágófogai, hanem gyakorlatilag van egy picit dőlésszög benne, aminek köszönhetően, hogyha nekik túlni a foguk, akkor nagyon szépen össze tud nőni a nyelve fölött. Ezzel gyakorlatilag nem tud enni a malac, hogyha már elkezd gyakorlatilag a nyelve fölé nőni,
úgyhogy ilyenkor mindenképpen azonnali korrekcióra szorul. Esetleg fecskendős etetéssel lehet kitolni egy picit, de ilyenkor más szénát, tápot magától egyáltalán nem tud enni. Úgyhogy ez az első és legszembetűnőbb probléma egy szájkinyitásánál, amivel találkozni szoktunk. Hogyha enyhébb eset és tényleg csak csipkék vannak, akkor ezt a megfelelő síkú korrekcióval, tehát ezt a ferdességét a malac fogazatának megtartva, viszonylag gyorsan megfelelő eszközzel korrigálásra kerül. Ez a megfelelő eszköz pedig mindig egy fogászati reszelő csiszoló gyakorlatilag. Ez egy olyan gép, amivel nagy biztonsággal lehet a fogakból megfelelően leszedni, a hosszából, irányából, illetve többféle fejjel rendelkezik, amit cserélgetve rajta pontosan, precízen végezhető a csiszolás és a fogkorrekció. És a fogkorrekciónak sosem a lecsípésről, illetve a hosszának a visszametszéséről kell szólnia, hanem arról, hogy a megfelelő rágósíkot kialakítsuk a malacka szájában, amivel ő a fogászat után már boldogan enni tud. Úgyhogy ez nagyon szükséges az, hogy legyen olyan eszközünk, és tényleg nem szabad, hogy altatás nélkül csípőfogóval vagy bármivel lecsípkedjék a malacka fogát. Egyrészt már a hátsókat nem fogják tudni, másrészt a metszőknél sem lesz megfelelő. Adott esetben végig törhet a fog, komplikációk léphetnek fel, akár legvégső soron eltávolításra kerül, hogyha nem sikerül meggyógyítani. Úgyhogy ezek tényleg általában több komplikációhoz vezetnek, mint amennyire hasznos. Egy szép altatásos bódításban viszont a padon nagyon szépen lehet csiszolni megfelelő fejek választásával, amit nyilván, hogyha az ember ehhez ért és tanulta, akkor ezt jól meg lehet választani, hogy mi szükséges az adott állatkának. Nyilván, hogyha több fogat kell gyakorlatilag eltávolítani, magyarán nagyon hosszúak a fogai, akkor ez egy hosszabb procedúra, nagyobb altatási beavatkozás. Előre megbeszélt kontrollok esetén, hogyha kisebb csipkék készülnek, ez viszonylag egy gyorsabb folyamat lehet adott esetben. A felső fogaknál az alsók után amúgy a leggyakrabban szintén csipkeképződés szokott lenni, ilyenkor viszont már nem a nyelv felé befelé szoktak nőni, hanem ezek a síkok, ezek kifelé, a pofa felé szoktak különböző kis csipkéket, akár sebeket okozni. Úgyhogy amit ilyenkor még altatás előtt is vizsgálunk, illetve altatásban, az, hogy mennyire okoznak ezek nagyobb sebeket, milyen hosszú a fogazat, illetve a fogazatnak a szimmetriája. Ugyanis olyan is elő szokott fordulni, hogy akár alul, akár felül nem feltétlen csipkék vannak, csak aszimmetrikus a fogazat, korrigálni kell, esetleg furán kopik, rendellenesen kopik, főleg idősebb malacoknál, túl kopik az adott fogazatunk. Ilyenkor az ellenoldalit próbáljuk egy picit hozzá korrigálni, illetve igyekszünk mindig a megfelelő szimmetriát kialakítani. Úgyhogy ez az, ami a legfontosabb egy fogászati beavatkozásnál, és hogyha a hátsó fogak lecsiszolásra kerülnek, ezek a különböző elváltozások, amik akár melyik fogat is érinthetik, de van, hogy akár egyszerre többet korrigálásra kerülnek, akkor utána kerül sor az incizívusoknak a korrekciójára. Nyilván abban az esetben, amikor azokon is van elváltozás, mert van olyan, hogy a moláris fogaknál kell korrigálni, viszont egy incizívust vagy az incizivusokat igazából nem. Viszont, hogyha incizívus korrigálni kell, az már nem a padon történik, hanem azt már az állatnak a visszatevése után az asztalra, hiszen ilyenkor már azt is nézni kell, hogy megfelelő hosszúak legyenek és jól záródjanak. Ugyanis, hogyha túl rövidre csiszoljuk őket, akkor nem fogja tudni megenni rendesen az ételeket. Megint csak probléma lesz, hogy nem ér össze a két incizívus, nem tudnak kopni megfelelően, furán kezdenek elnőni, megint csak halmozódnak a problémák. Viszont nyilván, hogyha túlnőtte az incizívus metszőfoga, akkor szintén le kell csiszolni. Erre szintén megvan ugyanúgy a csiszoló berendezésnek a megfelelő feje, amivel nagyon könnyen ki lehet alakítani a megfelelő felszínt a fogánál. És hogyha a metszőfog korrekciója is megtörtént, akkor igazából kész van a malacka. Ilyenkor annyi szokott történni, hogy kicsit oxigénre tesszük, hogy kicsit könnyebben ébredjen a korrekció után, és gyakorlatilag ilyenkor már malackája válogatja, de viszonylag hamar magukhoz térnek. Ezért is jó ez az altatógázos beavatkozás, mert ilyenkor ugye tökéletesen addig alszik a malacka, ameddig nekünk szükséges. Amint látjuk, hogy készen vagyunk, már tud is ébredni, és hogy egy pici oxigéngázzal rásegítünk erre a folyamatra, akkor viszonylag gyorsan ébrednek. Ez a korrekció, ez gyakorlatilag úgy működik, hogy nem egy egyszeri megoldása minden problémának, hanem általában ismétlések szükségesek. Egyrészt azért, hogyha genetikai eredetűen rossz a malacka foga, akkor mindenképpen többszörös korrigálásra szorul, hiszen ezt nem lehet egyszer megoldani, ezt folyamatosan monitorozni kell, a gazdinak és partnernek kell lennie, hogy figyeli a malacka étvágyát, súlyát, hogy hogyan eszik. Illetve, hogyha egy komolyabb probléma, amit korrigálni kell, akkor is van olyan, hogy nem egyszeri alkalommal tudjuk megoldani, hanem több korrekcióra szorul, és fokozatosan próbáljuk helyreállítani azt, hogy rendesen nőjenek a malacka fogai. Ilyenkor nagyon fontos, hogy az előzetesen egyeztetett kontrollidőpontokon megjelenjen a malacka, és gyakorlatilag a gazdi is, hogyha bármilyen egyéb problémát észlel, és esetleg szükséges hamarabb hozni, akkor szintén elvigye állatorvoshoz. És
időben korrigálásra kerüljön a dolog. Hogyha a fogkorrekció után betartják a megfelelő protokollokat, akkor igazából a gazdi is nagyon sokat segíthet a malackának. Hogyha nincsen hatalmas seb a szájában, akkor viszonylag hamar el szoktak kezdeni amúgy enni, és visszatérhetnek a normális tápláláshoz. Ennek feltétele, hogy azért a fogászat után pár napig mindenképpen kap fájdalomcsillapító szirupot. Ez szintén szükséges ahhoz, hogy ha bármilyen seb van a szájában, neki nem komfortos a friss fogászat után megcsinált gyakorlatilag új fogazata, akkor ezzel tudjuk segíteni, hogy egy picit könnyebben elkezdjen enni. Van olyan malacka, aki már hazaadáskor vígan színezik a hordozóban, és van olyan, aki 2 napig nem hajlandó színelhoz nyúlni. Nekem a saját malacaim között is széles skálán mozgott ez a fogászati ellátások után. Hogyha viszont ő nem nagyon akar elkezdeni, és akár fájdalomcsillapító mellett nem, akkor szükséges, hogy kényszeretessük. Úgyhogy, hogyha jó helyen van fogászkodva a malacka, akkor igazából alapvető csomag, ahogy kap fájdalomcsillapítót, illetve trovet vagy más kényszeretetésre alkalmas tápot, amit pépesítve fecskendőből a malackába bele tudunk juttatni. Ez legalább napi 3-szori alkalmat feltételez a gazdi részéről, és az, hogy ezt pár napig folyamatosan csinálják. Nyilván, hogyha a malacka nagyon nem kezd lenni, komolyabb probléma van, nyálzás, akkor inkább érdemes visszavinni kontrollra, és megkérdezni, hogy akkor most hogyan tovább. Lehetséges, hogy akár egy olyan seb van a szájában, ami nehezebben gyógyul, akár komolyabb probléma, amit esetleg még szükséges korrigálni. Úgyhogy ezek azért így belejárnak a fogászatnak, de hogyha azért a gazdi figyel, etetgeti egy picit, akkor viszonylag könnyen szoktak gyógyulni. Ami még szokott lenni így a fogászati ellátás kapcsán, hogyha első fogászatra jön valaki, és ajánlani szoktuk, az a 6 irányú röntgenfelvételnek a készítése. Ugyanis, hogyha még soha nem volt ilyen a malackáról, akkor ezzel nagyon sok plusz információt kapunk a fogazatról, illetve a teljes koponyájáról a malacnak, az esetleges deformitásokról, rendellenességekről, akár hogyha van tájokképződés, problémás fog, amit később ki kell húzni, úgyhogy a gazdiknak ez viszonylag pluszköltségben nem olyan sok, viszont nagyon sok plusz információt ad a további kezelésekre. Egy krónikus fogászatos malacnál szinte elképzelhetetlen, hogy enélkül kezeljük. Úgyhogy ez mindenképpen sorra szokott kerülni, hogyha a gazdi is partner ebben. Ez még a fogászati beavatkozás előtt egy gyors röntgenfelvétel sorozat, a malackát igazából nem terheli meg pluszba annyira, és akkor utána szokott fölkerülni a padra fogászatra. Adott esetben van szükség ennek ismétlésére, illetve akár további egyéni fogakat érintő betegségeknél speciális fogászati röntgeneknek a készítésére is, ez nyilván attól függ, hogy milyen problémája van a malackának. Fogászat után leggyakrabban azért pár héttel, hónappal, hogyha viszonylag súlyos a probléma, vissza szoktuk hívni kontrollra, viszont egy rendszeresen kontrollra járó, jól karbantartott fogazatú malackánál ez akár hónapokra, fél évekre is kitolható, az viszont semmiképpen sem szerencsés, hogyha 1-2 évig kihagyjuk ezt a fogászati ellátást, és utána jelenünk meg csak a rendelőben, hiszen olyankor megint csak sokkal nagyobb problémát kell korrigálni, nem túlságosan célra vezető a malacka szempontjából sem, inkább menjünk többször, mint kevesebbszer. Tényleg fontos, hogy ezekre odafigyeljünk, és ilyenkor fogászatos malacnál a súlymérés, a megfelelő kontrollvizsgálatok azok nagyon szükségesek, hogy minél inkább kevésbé terheljük meg a szervezetét, illetve minél kevesebb altatásra legyen szüksége az élete folyamán, hiszen azért azt el kell mondani, hogy adott esetben, hogyha egy 2 éves malackánál kiderül a fogászati probléma, azzal ő még nagyon sokáig elélhet, hogyha megfelelően van menedzselve, kezelve, a gazda is odafigyel rá, illetve megfelelő időközönként korrigálva van a fogazata. Hogyha esetlegesen kevesebbet színezna, akkor még a gazdi azt teheti, hogy a legtöbb fogászati problémánál nagyon jót tesz, hogyha odafigyelünk a malackának az étkezésére, diétájára, hogyha minél többféle színet biztosítunk neki, főleg olyat, amit szeret és amit jól eszik és jól koptatja a fogát, picit kevesebb tápot kap, de nagyon sok színet, illetve nyáron jó időben, hogy a megfelelő forrásból vett fű, fokozatos hozzászoktatással, esetleg gyomnövények, például a tyúkhúr, amit nagyon szoktak szeretni, ezek is nagyon alkalmasak a fogkoptatásra, ezeket bátran ajánlom mindenkinek, hogy próbálja ki, nagyon szokták szeretni a malackák. Annyi a fontos, hogy tényleg fokozatosan, főleg a téli időszak után állítsuk át őket, mert különben bélproblémák, bélflóra megborulás állhat elő, hogyha hirtelen beeszik a malacka, akkor az sem szerencsés, de szépen fokozatosan fonyazgatva, adagolva, ezt nagyon szépen el szokták fogadni. Sok fogas malacka jobban eszi, mint az elített színet, amúgy, úgyhogy ilyenkor nyáron mindenképpen érdemes, vagy otthon akár gyakorlatilag lehet csíráztatni nekik, és akkor szépen adni búzafüvet, ez akár a téli időszakban is elő tudja segíteni a kis étkezésüket, változatosabbá teszi, illetve a másik az a társnak a kérdése, ugyanis ha van egy fogászatos problémás malacka, aki önmagában kicsit rosszabbul eszik, akkor hogyha megfelelően van tartva és nem egyedül, akkor a társa is nagyon sokat segít, hogyha ő jól színezik, jól példát mutat, akkor alapvetően együtt sokkal jobban fognak eszegetni, és ezzel is elő lehet segíteni, hogy egy picit jobban menedzselhető legyen, talán picit kitolni a fogászatát, egyre kevesebbszer kelljen korrigálni, úgyhogy amit lehet, azt igazából
a gazdi szempontjából ezek, amit meg tud tenni.